Nem túl gyakran használják a tudósok a csoda kifejezést, de most pont ez az a szó, amellyel az L-arginint jellemzik. Ez egy rendkívül hatásos aminosav, amely az egész testre jótékony hatással bír, ezért is hívják csodamolekulának. A testünkben az arginin nitrogénoxiddá alakul, amely tágítja az ereket, segíti a véráramlását, így növelheti a szívbe szállított oxigén mennyiségét. Kimutatták azt is, hogy stimulálja a növekedési hormont és az inzulin kiválasztást, ezáltal növeli a soványizomtömeget és segíti a zsírégetést is. Megakadályozza a szövetek lebomlását és segíti az izmok regenerálódását azzal, hogy fehérje anyagcseréből származó melléktermékeket bont le. Az argininnek számos előnyös hatása van. Egészséges véráramlás, egészséges szív- és érrendszer, az immunrendszer megfelelő működése, izomnövelés, csont- és szövetnövelés és helyreállítás, zsír- és cukoranyagcsere, potencianövelés, a fiatalító hormonok termelődése. Az arginin sokféle jótékony hatásának köszönhetően nem csoda, hogy az egészséggel foglalkozó szakembereket lázba hozza a termék. Most a Forever Living Products különösen jó ok adat arra, hogy izgatottak legyenek. Ez az új RG+. Az RG+ biztosítja mindazt a sok jót, amit az arginin tesz a testünkkel. Ezen felül tartalmaz gránátalmát, amely jól ismert erős antioxidáns hatásáról, vörös borkivonatot, amely segít fenntartani az egészséges koleszterin szintet, szőlőhéj és gyümölcskivonatot, amely a szívérrendszer és az immunrendszer egészségét hivatott elősegíteni. Bogyós gyümölcskivonatot, mint a fekete ribizli, amely számos vitamint és természetes savakat tartalmaz, amely a mentális működést segíti. Megykivonatot, amelyek a flavonoid tartalma nagyon magas, ami kifejezetten szükséges az izületek működésénél. Ugyanígy a málna, a kékáfonya, a bodzabogyó és a fekete szederkivonat, amelyek hozzájárulnak a szervezet idő előtti öregedésének megakadályozásához. Ezek az összetevők együttesen egy remek új generációs táplálékkiegészítőt alkotnak, amely az egészségünket rendkívül jótékonyan támogatja. Csak egy púposkanál RG+ vízben vagy a kedvenc aloés italában feloldva, és elősegítheti a szervezetének a legtöbb működési funkcióját. Nagyon izgatott vagyok az RG+ miatt, mivel biztos vagyok abban, hogy ez az a termék, amelyik a leghatásosabb ma a piacon. Külön figyelmet fordítottunk arra, hogy a legkiválóbb alapanyagokat válogassuk össze, annak érdekében, hogy az optimális szintet tudjuk biztosítani a jótékony hatást és a tápértéket illetően. Kiváló minőségű gyümölcsök és fejlett technológia biztosítja a termék hatékonyságát. Minőség, tisztesség, szemléletmód. Kezdj el szedni a csodamolekulát az egészsége érdekében. Ez a táplálékkiegészítő sok jótékony hatással bír az egész szervezetre. Az új RG+, a Forever Living Products-tól. New RG Plus from Forever Living Products.